József Zsolt vagyok, a fűnyírótraktorok.hu üzemeltetője és a webáruháznak a tulajdonosa. Ebben a videóban egy Cup Cadet profi traktort fogok bemutatni. Ugye nagy teljesítményű fűvágáshoz, illetve nagy területek vágásához komolyabb gépekre van szükség, nem elegendő a háztartási hobbi célra készült gépcsalád. Ezért a Cup Cadet sorozatból a mai videóban ezt az XT3-as modellt fogom bemutatni. Ez egy Kawasaki motoros gép, kényelmes kormánnyal, Bluetooth-os szervizkapcsolattal, gomnyomásos indítással, tempomattal, nagyon kényelmes karfás üléssel rendelkező traktor, de minden adott ahhoz, hogy hosszú távon a vezető kényelmesen tudjon dolgozni, így nagyon hatékony legyen. Jó nagy a vágási szélessége, ugye 127 centis ez a gép, és hát akkor nézzük meg alaposabban ennek a traktornak a részleteit, milyen motor van rajta, milyen a vágóasztala, milyen kerekek vannak rajta, illetve mi hogy működik. Ezt fogom most ebben a videóban megmutatni. Nagyon sok ilyen traktoros videót készítettem, már érdemes feliratkozni a YouTube videócsatornámra, ahol rendszeresen friss filmekkel jelentkezem. Elsősorban fűnyírótraktorok, de gazvágógépek, profi traktorok, illetve kertészkedéssel kapcsolatos egyéb hasznos dolgok vannak. Úgyhogy akkor most nézzük meg ezt a traktort közelebbről, hogy hogyan is néz ki. Na nézzük akkor alaposan körbe ezt a traktort. Mint említettem, ez a Cup Cadetnek a legfelsőbb kategóriás XT3-as sorozatú modellje, mégpedig a 127 centis vágási szélességgel. Itt az ülés alatt van az adattáblája, itt pontosan láthatjuk a típust, hogy az XT3QS127. Ezt egyébként érdemes ezeket az adattáblákat vagy lefotózni és eltenni, vagy az adatokat fölírni róla, mert itt van ez a sorozatszám, ez a 14AI, A5C és a többi. Tehát ez a sorozatszám határozza meg a traktor pontos típusát, vagyis hogyha valamikor a későbbiek során alkatrészre van szükség, akkor ez alapján lehet beazonosítani a traktort. Ez olyan, mint az autónál az alvásszám meg a motorszám. Tehát ezt érdemes mindenképpen jól megjegyezni, ezeket az adatokat. Akkor nézzük, itt van az akkumulátor, ugye itt láthatjuk az ülés alatt. Az ülés az biztonsági kapcsolóval ellátott, tehát ha föláll a vezető az ülésből, netán leesne a traktorról, úgyhogy akkor azonnal leállítja a motort. Egyébként a traktor ülését előre-hátra lehet állítani, hogy kényelmes legyen a vezetőnek. Ugye a lábaival eléri a pedálokat, illetve a kormány se legyen se túl távol, se túl közel. Ugye nagyon kényelmes, puha ülés van rajta. Karfás kormány, vagy karfás szék, amit ugye ki lehet hajtani a beszálláshoz, vagy hogyha kényelmetlen lenne esetleg, de mindenképpen rákönyökölve remekül lehet vele dolgozni. Ahogy látjuk, ugye ez egy elég méretes darab ez a traktor, hatalmas hátsó kerekek vannak rajta, elég széles gumikimélő profillal, illetve nem gumiprofil, tehát gyepkímélő gumiprofil ez, és már úgy látom, nem mondhatom, hogy a kutyát se érdekli, mert ő is éppen érdeklődve jött. Na szóval az első kerék is meglehetősen nagy méretű, ugye az egyenetlenebb terepen könnyű vele haladni, és biztonságosabb a kapaszkodás. Egyébként ez a traktor hátsó kerék meghajtású, viszont itt a bal lábnál van egy pedál, amit a sarokkal tudunk működtetni, itt a sarokban, ő az. Ez arra szolgál, hogy differenciálzár van a traktoron, és hogyha esetleg megcsúszna valamelyik hátsó kerék, akkor a tengelyt rövidre tudjuk zárni, és akkor a csúszós talajon, meredekebb domboldalakon is remekül meg lehet vele kapaszkodni, illetve nyírni a füvet, ott is lehet vele dolgozni. Itt a ezen az oldalon van italtartó, kulcs és telefontartó, meg lehet kapaszkodni benne. Ez egyenetlenebb talajon jöhet jól, illetve a ki- és a beszállást könnyíti meg. Illetve itt látunk egy szivargyújtót is,
Egy 12 voltos csatlakozó is van ezen a traktoron, akár telefontöltésre, akár hogyha világítást akarunk, kiegészítő világítást tenni a traktorra, elsősorban ugye hátrafelé, mert hátul nincs rajta világítás, elől van, de ha a közútra akarunk kimenni, akkor ugye nem árt, hogyha hátul is van rajta világítás, mert itt látjuk, hogy elől szép LED lámpák vannak, jó erős fényszóróval. Elől van még egy nagyon masszív lökhárító, ugye ezt le lehet venni, és akkor hótolólapot tudunk a helyére felszerelni. Nézzük meg, hogy milyen motor van ebben a gépben. Ugye ott itt látjuk, hogy van egy jó nagy üzemanyagtartály, ugye hogy ritkán kelljen tankolni, és egy kéthengeres Kawasaki FR691 V típus jelű motor van benne, ami igencsak erős és nyomatékos, úgyhogy megfelelő erőt szolgáltat a meghajtáshoz, ugye a tartóságáról nem is beszélve. Ugye ez egy olajszivattyús, olajszűrős motor, dombos területeken sem jelenthet problémát a fűnyírás. Nagyon egyszerű a karbantartása, ugye itt van a bajonetzárral működő olajleresztő, tehát az olajcsere is egyszerű, szerszám nélkül könnyedén elvégezhető. Ehhez adunk egy kis műanyag csövecskét is, amin keresztül közvetlenül akár egy flakonba is kiengedhető a fáradt motorolaj. Nagyon egyszerű a levegőszűrőnek az ellenőrzése, ugye itt is, hogy biztosan megtegye a kezelője, nagyon könnyen szerszám nélkül föl lehet nyitni, lehet ellenőrizni, hogy nem túlságosan poros-e, és ha poros, akkor pedig ugye tisztítani, vagy szükség esetén cserélni kell. Tehát, mint említettem, ugye jó nagy benzintartály van rajta, ez tiszta, normál 95-ös benzinnel üzemel, és az olajcsere periódus az ugye 50 üzemóra, akkor szükséges a cseréket elvégezni. Na nézzük még itt, hogy mit látunk. Itt van egy nagyon masszív kormány szerkezet, és azt látjuk, hogy a kormány műtől két oldalra, tehát mindkét kerékhez külön kormány távtartó rúd jön, tehát a két kereket a kormány külön-külön kormányozza, és itt lent látunk egy zsírzó gömböt is, zsírzó fejet, ugye ezen keresztül lehet ezeket a csukló pontokat szépen zsírozni. Itt az első keréknél nem látszik, de csapágyak vannak, tehát rendes golyós csapágyazással ellátott maga a traktor, illetve érdemes azért még ide is benézni, itt a bász szerkezetnél egy kicsit szemlélődni, hogy azért ez kovácsoltvas első híd és rendes lemezekből készült, tehát garantált a hosszú élettartama ennek a profi Cup Cadet traktornak. A motorháztetőt egyszerűen tudjuk lecsukni, visszatenni a helyére, és akkor nézzük meg a kezelőszerveket, hogyan működik a traktor. Itt a jobb kéznél van egy elég sok ricnivel ellátott skála, ugye ez a vágásmagasság állítás, itt nagyon-nagyon sok fokozat áll rendelkezésre, tehát nagyon precízen tudjuk beállítani a vágásmagasságot. Hát így nem tudom érzékeltetni, de nagyon-nagyon könnyedén mozog ez a hatalmas 127 centis vágóasztal, tehát ez is nagyon jó ki van egyensúlyozva. Ugye itt van az oldalkidobó nyílása, itt szórja ki a levágott füvet, elől-hátul egyébként támkerekeket látunk a vágóasztalnál, ugye ez segít nekünk az egyenetlen terepen abban, hogy ne akadjon el a vágóasztal, és hogyha egész leengedjük, akkor tudja a talajt követni. A levágott fű ezen a kidobó nyíláson keresztül repül ki, illetve ebben az esetben nem repül ki, mert itt a mulcsbetét lezárja, tehát összedarálhatjuk a füvet egészen apróra, így nem probléma, hogy nincs gyűjtés, sőt, praktikus, mert nem kell gondoskodni a nyesedéknek a komposztálásáról, szállításáról. Tehát érdemes egyébként ezt a mulcsozó fűnyírást használni, mert sokkal rövidebb ideig tart a fűnyírás, és ugye nincs probléma a nyesedékkel. A jobb lábunknál van ez a pedál, ez a hidrohajtás szabályzó pedálja, ez előre menet, ha előre nyomjuk, előre megy a traktor, ha kis pedált lefelé nyomjuk, ez hátrafelé megy, és minél jobban benyomjuk, annál gyorsabban megy a traktor, ha engedjük vissza, akkor lassít, és amikor teljesen engedjük, akkor meg is áll. Ugye itt a bal oldalon néztük már korábban a
diffinek a pedálját, illetve van még egy fékpedál, ami egyébként rögzítő fékként is funkcionál, mégpedig úgy működik, most ugye be van fékezve, ha megnyomom, akkor kienged, és akkor, jaj, majdnem elgurult a traktor, tehát benyomom a fékpedált, itt alul a kormány alatt van egy kar, amit lenyomok, és elengedem a pedált, akkor rögzítettem. Tehát ez gyakorlatilag egy kézifék is, illetve ugye itt látunk még a lakat meg a P mellett egy előremutató nyilacskát is a traktornál, ez pedig a tempomatnak a kapcsolója, tehát egyben, ez egy ilyen dupla funkciós, tehát még tempomat is van a traktoron, nem kell a lábunkkal a hidropedált folyamatosan nyomni, hanem kényelmesen bekapcsoljuk a tempomatot, és az előre beállított sebességgel megy a traktor. Itt a jobb oldalra kicsit közelebb megyek, hogy jobban látszódjon. Itt vannak még dolgok. Ez a felső, ez egy üzemóra számláló. Ugye itt mutatja az üzemórát, amennyit ment a traktor. Ezzel a kulccsal tudjuk indítani, tehát illetve kulcsjelű kis gombocskával. Ugye ezt ki lehet venni belőle, és el tudjuk vinni, hogy más ne indíthassa el. És ezzel a egyszerű gombnyomással indul, illetve a traktorral hátramenetbe való fűnyírás is lehetséges, ahhoz viszont ezt a kis háromszöget kell megnyomni és lenyomva tartani 3 másodpercig, akkor kiiktatjuk a biztonsági rendszert, és akkor hátrafelé is lehet a traktorral füvet vágni. Ez a sárga gomb, ez a kések kapcsolója, elektromágneses a késkapcsolás, tehát ha kihúzom, akkor elindulnak a kések, amikor ezt a kapcsolót visszatolom, akkor pedig megáll. Ugye itt van még egy szivató gomb, ez a motor hidegindításához szükséges. Ugye ezt ki kell tapasztalni, hogy milyen hőmérsékletnél mennyire kell a szivatót használni. Aztán van még egy motorfordulatszám állító kar, ezzel a kis nyuszival, illetve teknőssel. Fontos dolog, hogy ugye itt van alapjáraton, itt lassú fordulaton megy a motor, és ha föltolom ütközésig, akkor lesz teljes fordulat. Fontos, hogy amikor a traktorral füvet vágok, akkor mindig teljes fordulatra kell tenni, mert akkor van meg a megfelelő erő nyomaték a motorban, és a késeknek a fordulatszáma ahhoz, hogy szépen vágjon és jól kiszúrja a füvet. Itt a bal oldalon még látszik az, hogy a tank éppen üres, tehát nem kell folyamatosan figyelni, nyitogatni a motorháztetőt, hogy vajon hogy állok üzemanyaggal. Amikor ez föl van töltve, akkor ugye látszik, hogy mennyi a rendelkezésre álló üzemanyag még. Ha megnézzük ezt a másik oldalt, akkor itt a vágóasztal ugye erről az oldalról zárt, viszont van rajta egy tömlő gyors csatlakozó, ezzel lehet tisztítani egyszerűen a vágóasztalt, ugye a slagot rádugva, a késeket beindítva a szétcsapódó víz, az belülről öblíti a vágóasztalt. Hát ez egy ilyen alaptisztításnak jó, teljesen nem tökéletes egyébként. Itt elől szintén nem túlságosan ritka, nem túlságosan gyakori, inkább a profi gépeknél van a középső támkerék, tehát nem csak a két szélén van elől-hátul, hanem még középen is meg van vezetve abban az esetben, ha esetleg leérne, ugye akkor megemelkedik a vágóasztal. A traktor hátulja úgy van kiképezve, ugye, hogy vontathatunk vele kiskocsit, pótkocsit, fűhengert, műtrágyaszórót, nagyon sok ilyen vontatható kiegészítő létezik hozzá, illetve itt van még egy kapcsoló, ez a fényes rúd, ugye, amit be tudunk tolni, ilyenkor van a hidrohajtás összekapcsolva, itt ez az ábra mutatja is, ilyenkor tudunk a traktorral közlekedni, viszont ha valamiért tolni kell a traktort, akkor a hidrohajtást ugye nagyon nehéz átforgatni, akkor ezt le kell választani, ehhez pedig egyszerűen csak ezzel a rúddal egy belső kapcsolót mozgatunk, és így tudjuk kikapcsolni a hidrohajtást, hogy könnyedén lehessen a traktort tolni. Hát így azt gondolom, hogy sikerült bemutatni ennek a traktornak a előnyös tulajdonságait, és látszik az, hogy mennyire profi és jó kialakítású ez a traktor, azaz érdemes beruházni, hiszen hatalmas területek vágása gyorsan és könnyedén megoldható ezzel a Cap Cadet-nek
a legfelszereltebb XT3-as típusával. Ugye ez létezik fűgyűjtősben is, illetve létezik kisebb, illetve nagyobb vágószélességgel is. Tehát még létezik ennél a 127 centis vágóasztalnál még szélesebb is, az már 132 centi, ugye az is nem tűnik olyan jelentősnek, azonban a munkavégzés során mégiscsak jelentőséggel bír. Ha tetszett a videó, érdemes feliratkozni a YouTube csatornámra, és a többi videót is megtekinteni, illetve nagyon szívesen állok rendelkezésre tanácsadással, illetve ajánlatkészítéssel a pályázathoz, vagy egyéb beszerzéshez szükség van pályázatra, akkor kérem, keressen meg. Köszönöm a figyelmet, és jó fűnyírást, kellemes traktorozást kívánok mindenkinek!